Az út, ami boldoggá tesz. Nem a végcél. Ez nem varázslat. Csak megszabadulsz attól a sok hülyeségtől, ami a fejedben van. Ami azt mondja, nem vagy elég jó. Így, amikor ott vagy, csak a gyakorlatra koncentrálsz. Érted? Nem az aranyra. Nem arra, hogy az apád mit gondol rólad. Csak a gyakorlatra. Válaszolj. Én? Igen, te. Válaszoljak, hogy leltem örömöt az életben? Igen. Ne higgy annak, aki azt mondja, nem vagy rá képes. Nekem se hidd el. Érted? Igen. Ha van egy álmod, ne mondj le róla. Ha valaki nem tud valamit, azt szeretné, ha te se tudnád. Ha akarsz valamit, tegyél érte. Ennyi. Vannak, akik inkább a szívükre hallgatnak. És nem arra, amit mások diktálnak. Ritkán találkozni ilyen emberekkel. De ők azok, akik emlékeztetnek arra, hogyha elindultál az utadon, ne tántorítsanak el a kétségek és gyötrelmek. Hogy jó abban hinni, hogy nincs nem tudom, hogy nincs úgyse sikerül, vagy lehetetlen. Ők emlékeztetnek minket arra, hogy jó elhinni, a lehetetlen nem létezik. Mind egyenlőkként kezdjük, kisvér és izomcsomókként. Fantasztikus lehetőséget rejtő kis készletez. A legtöbb ember sosem fejleszti ki ezt a lehetőséget. Már korán ráeszméltem, hogy én nem vagyok a legtöbb ember. Ez lesz az, igen. Vagy ebben, dolgozzanak az izmot. Gyerünk! Mert ha hajlandó vagy dolgozni, megkaphatsz bármit. A jó harcos nagyon is sebezhető. Ezt teszi az embert. Mégis hogy a fenébe egyszerűen? Hisz balesetem volt. A baleseted lecke volt. Az életben dönteni kell. Dönthetsz úgy, hogy áldozat leszel, de dönthetsz másképp is. Fütyüljek a sérülésemre? A harcos cselekszik, csak a bolond sír. Nem fogod elhinni, de régen elfértél a tenyeremen. Azt mondtam rólad az anyádnak, a legeslegjobb srác lesz belőle. Olyan srác, amilyen még nem élt ezen a világon. És ezt ígérte a gyerekkorod. Öröm volt rád nézni, öröm volt veled minden nap. Mikor eljött az ideje, hogy a világgal magad nézz szembe, megtetted. De valahol az utat során megváltoztál. Már nem vagy önmagad. Hagyod, hogy az emberek azt mondják neked, hogy te nem érsz semmit. Mikor jött a neheze, elkezdtél bűnbakot keresni. Nagy árnyékot. Mondok valamit, amit amúgy is tudsz. A világ nem csak napfény és szivárvány. Ez egy kegyetlen, untok hely, és bármilyen tökös rác vagy, térdre kényszerítenek, ha hagyod, és soha nem engednek felállni. Senki nem tud olyan nagyot ütni, mint az élet. De nem az számít, mekkorát ütsz, hanem hogy mennyi ütést állsz ki, mikor talpon kell maradni. Bírni kell a pofont, és muszáj menni tovább. Csak így lehet győzni. Ha tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Nem utogass másra, nem mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki. Ez gyáva duma. És te, fiam, nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. De tudtam, hogy ez sose fog megtörténni, hogyha én nem teszek érte. Na mi van? Baszki! Nem tudom sajnálni azokat, akik eltékozolják a tehetségüket. Undortkeltő, sőt, még annál is rosszabb. Akkor tudjátok majd meg, hogy győztesek voltatok, vagy pedig vesztesek! Hogy éltetek, vagy haltatok!
Legyen szó bármilyen harcról! Mindig az győz, aki mindent belead! Az élete árán is! És ha egyáltalán van értelme az életemnek, legfeljebb az, hogy én még mindig ezekért a pillanatokért harcolok. Nekem ez az életem! A másodpercek, amik előttem vannak! De én nem küzdhetek helyetted! A legtöbben azt mondják, jobban akarnak kinézni. De nem mindenki hajlandó megtenni azt, ami ahhoz kell, hogy ezt elérje. Minden hősön magát csinálta meg. Rocky, a sebhelyes arcú, a faszik a keresztapából, ők mind a semmivel kezdték, és feldolgozták magukat a tökéig. Úgy tudsz bizonyítani, ha javítod magad. Csak rajtad múlik, sikerül ez rád. Te irányítod a sorsodat. Olyan nincs, hogy nem megy. Csak az, hogy problémák adódtak. Vagy még nincs kész. De olyan nincs, hogy nem megy. Itt várhatunk, míg a szart is kiverik belőlünk, vagy küzdhetünk, hogy kijussunk a fényre, és ott is maradjunk. Hiszen, ha egy kicsit nagyobbat lépsz, vagy kisebbet, már máshova érsz. Ha egy picit lassúbb vagy gyorsabb vagy, már nem kapod el a labdát, szóval minden téren a legfontosabb az időzítés. Német. Ha mindent megteszünk azért, amit akarunk, küzdünk, megvívunk minden csatát, kinek van joga megállítani? Talán magukban is van valami, amit félbehagytak, amit befejeznének, amit senkinek sem mondtak el, akármi. Megtiltják, pedig megfizettették az árát. Kinek van joga hozzá? Kinek? Senkinek! Jogunk van ahhoz, hogy magunk döntsünk. Nem állíthatnak le, mert jogunk van rá, hogy azok legyünk, akik akarunk, és azt tegyük, amit akarunk. Mindent bele, csak viszed tovább! Viszed tovább, ez az! Nagyon jó! Nagyon jó! Ez az ura vagy az izmaidnak! Térdeket felemelni, ura vagy az izmaidnak! Nem adod fel, amíg futja az erődből! Ez az! Nem állsz le, Brock! Ez az! Ez az! Jól van! Gyerünk, menj tovább! Nem adod fel, mindent bele, menj tovább! Nagyon jó! Gyerünk! Ez nagyon az! fáj! Nagyon fáj! Igen, ez nagy súly! Egyezkedj a testeddel, hogy találjunk még erőt, de nem mert feladni nekem, Brock! Menj tovább! Hallasz engem? Menj tovább! Eddig jól megy, csak menj tovább! Nem adod fel, csak mész tovább, érted? Mész tovább! Tudom, hogy fáj, de mész tovább! Nem adod fel! A szívedről szerzel erőt! Még 30 lépés! Nem adod fel! Gyerünk rajta! Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk tovább! Hadd égessen! Ne hagyd abba! Nem adod fel, Brock, rajta! Gyerünk! Ne add fel! Megígérted nekem! Mindent megígértél! Ne állj meg! Ne add fel! Azt akarom, hogy nem csak a pályán, hanem az élet bármelyik területén erre az időzítésre törekedjetek. Fogjátok meg, és ne eresszétek el a pillanatot! Nem adhatja fel! Nem adhatja fel! És miért zuhanunk a mélybe? Hogy megtanuljunk kimászni belőle. Ennyi a történet.